hogy ilyen szép számmal itt vagytok, 7 együttes tudott eljönni az idei fesztiválunkra, és most nem a fesztivál résztvevői vannak, vagy lesznek a színpadon, hanem ők lesznek a nézők. Köszönhetjük ezt részben a Martin Szövetségnek, részben pedig az Örökség Gyermek és Ifjúság Néptánc Szövetségnek, Néptánc Egyesületnek. Igen, azok nem tévesztik el biztos, akik benne vannak. Szóval azt szeretnénk, hogy lássátok a korosztályotokból, vagy most alkalmas idő korosztályoknál fiatalabb olyan táncosokat, akik ilyen-olyan és még olyan a fesztiválokon nagyon szép, vagy a legszebb eredményeket érték el. Reméljük egyrészt örömet szerzőnek élvezni fogjátok, másrészt pedig biztatást és ambíciót nyerhettek azoktól a táncosoktól, akik nagyon komoly és szép eredményeket értek már el. Tehát örülünk, hogy itt vagytok, reméljük, hogy nagyon jól fogjátok érezni magatokat ebben a 3 napban, és az lenne jó, ha minden csoport tényleg bele tud adni anyait, apait, és olyan fesztivált rittyentenétek, amilyen még nem volt a Martin történetében. Most átadnám a szót a Martin Szövetség alelnökének, de Marcsek Gyurinak. Köszönöm szépen a szót, ami egy mikrofon volt, amit átadtál. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm én is a kedves egybegyűlteket. Nagyon-nagyon nagy öröm az, hogy majdnem tele van a terem. Ez egyrészt annak köszönhető, hogy 7 néptánc együttes is itt van. Majdnem 8, az egyik a dobantól lemondta. Meg annak is, hogy nagy-nagy szeretettel köszöntöm a kedves szülőket is, akik elkísérték a gyerekeket, akik majd nem sokára föl fognak lépni, és ők is itt vannak. Remélem, hogy ők is nagyon jól fognak szórakozni itt a ma esti bemutatón. Külön tisztelettel és szeretettel köszöntöm azt a táncegyüttest, amelyik még csak nem is Magyarországra érkezett, hanem Erdélyből, a vezetője Szappanos Tamás, a Visai Táncegyüttes. Igazán nagyon örülök, hogy nekik is sikerült, mert nehézségek árán, de végül csak sikerült, hogy itt legyenek, szeretettel vártuk őket, és nagyon szépen köszönjük, hogy végül meg tudták oldani, hogy itt vannak. A péntek este ma már, most már mondhatjuk, hogy hagyományosan a gyerekeké. Tehát az Örökség Gyermek és Ifjúsági Népművészeti Egyesület szokott szervezni Szarvason országos gyermekszólók táncversenyt, és ennek vannak díjazottjai, és a díjazottakból szokott alakulni egy kis társaság, aki megtisztel bennünket, titeket, az ifjúságot, az Ifjúsági Együttesek Fesztiválját azzal, hogy eljön ide és bemutatja a tudományát, így lesz ez ma este is, és így volt, hogy ezek a gyerekek, vagy ezeknek egy része nemrég még Oszakában lépett fel a világkiállításon, ott is megnéztem őket, mert mi is pont ott voltunk, és hát fantasztikusak, csodálatosak. Na de hogy ez valóságban is így van-e, ezt majd ti is eldönthetitek, amikor föl fognak lépni. Köszönöm szépen az Örökség Egyesületnek az együttműködést, hogy ismét sikerült megszervezni, hogy itt legyenek ezek a fantasztikusan táncoló gyerekek, és akkor én a magam részéről át is adom a szót az Örökség Egyesület alelnökének, Lukács Lászlónak, hogy mondja el, hogy mit látom ma este. Köszönöm szépen a mikrofonnal a szót. Én is köszöntök mindenkit szeretettel, szervusztok, nagy örömömre szolgál ismét itt lenni. Tavaly évben nem sikerült csak megszerveznem, de nem tudtam jelen lenni külföldi elfoglaltságom miatt, idén viszont most teljes életnagyságban itt vagyok én. Szerveztem, hoztam össze, szerkesztettem ezt a mai műsort ide nektek, nagy örömmel. Jó, voltam már jelen itt táncegyüttesemmel a Martin Fesztiválon, voltam már jelen itt zsűriként a Martin Fesztiválon, ilyen minőségben most vagyok itt először, úgyhogy én is izgatottan várom itt a ma estét. Nagyon örülök tényleg, hogy 7 csoport is jelentkezett erre a fesztiválra, mindig erős az ifjúsági generáció, mi sem mutatja jobban, mint majd a most következő műsor is, meg majd a hétvége, amin itt szerepeltek.
Nagy örömünkre szolgál nekünk is az Örökség Nemzeti Gyermek és Ifjúsági Népművészeti Egyesületnek, hogy részt vettünk bennetek, részt vettünk a ti jövőtöknek a formálásában, mert hát a gyermekekkel foglalkozó egyesület, ugye az Örökség, a felnőttekkel nem kimondva, nem leírva, de a felnőttekkel a Martin, a kettő közt meg vagyunk mi, mind a ketten, ahogy Demarcsek Gyuri kollégám is mondta, összefogva így az Örökséggel, most is például közösen itt ezt összehoztuk. Na hát, én nagyon tudom és bízok benne, hogy nagy tisztelettel fogjátok itt végignézni a kis kollégáitokat. Valóban valakik 3 órát utaztak azért, hogy most itt legyenek a színpadon és megmutathassák azt, amiben a legjobbak, vagy amelyik táncot nagyon szeretik, abban a 2-3 percben. 23 táncos fog most megjelenni, különböző tájegységből rengeteg táncot fogtok látni, ő általuk választott legügyesebb, legjobb táncokat. Így van, ahogy Gyuri mondta, nemrégiben még néhányan áprilisban Japánban voltunk, Oszakában a világkiállításon, ahol az Örökség Egyesület delegációja kimehetett, kiutazhatott, megmutathatta magát, hatalmas sikerrel, mit nem mondjak, tényleg. A japánok és a nemzetközi közönség is nagyon nagy ovációval fogadott bennünket, jó érzés volt ott is szerepelni, de hát mindig itt a hazai közönségnek az igazi, főleg a szakmai közönségnek az igazi kihívás táncolni. Hát, hogy mit is fogtok akkor most itt a ma este látni, ma este folyamán, ahogy elmondta Gyuri is, a Szarvasi Szólista díjazottjai és a Dél-Alföldi régiós szóló táncversenynek a kiemelt aranyos minősített, kiemelt aranyminősítésű díjazottjai fognak most itt megjelenni a színpadon. Az első blokkban láthattok majd Kapás Bálintól, Csobolya Oliviától, Kelezselyke Lillától, Kajdocsi Lillától, Csernos Dorkától, Kuruc Kingától egy kalocsai marsot és frist. Majd őt követi Dimák Ádám egy jássági hanásztánccal. Majd Pintér Dóra, Kardos Sámuel, Majoros Zoltán, Tóth Róza Emmával egy dél-alföldi olámost és frissest fog bemutatni. És jön egy sárközi blokk még az első félidőben, egy Sándor Sámuel Mor féle Deciderbunk, és Pot Ábel és Sándor Anna Luizától egy sárközi ugrós és friss. Tehát ez mind az első félidőben. Nagyon jó szórakozást kívánok, utána elmondom a többit is. És kísér a Juhász zenekar természetesen. Thank you.
Köszönjük szépen a biztató tapsokat, mindig jól esnek a gyerekeknek. Hát ahogy látták, különböző korosztállyal vonulunk most itt föl. Ugye az a szólótánc versenyeken mindig meg van határozva, hogy 1-es, 2-es, 3-as korosztály. Hát itt 9-10 évestől van a 17 évesig most a mai fellépők között. De inkább a ti korosztályatok már szerintem a ifjúsági EGRI szólótáncverseny lesz. Gondolom néhányan lehet, hogy már be is adtátok a jelentkezést, tudtam szeptember 30-ig lehet, Gyuri talán? Biztos, jó. Várjuk a jelentkezéseket az EGRI ifjúsági szólótáncversenyre, mert hát sok tehetség van az országban szerintem, és hát kérdezhetitek, hogy most miért jó, hogy most itt táncolunk egyesére 2 perceket. Ennek nyilván nem az a lényege, hogy nem csak az a lényege, hogy most lássátok a sárközi táncokat, hogy táncolja el egy 10 éves vagy egy 11 éves, hanem itt a tehetséggondozáson van a hangsúly, ami nagyon fontos momentuma és ismérve az Örökség Egyesületnek is, és a Martinnak is természetesen mindannyiunknak, hogy a jövő generációját, titeket, a tehetségeseket, akik egy kicsit többet akarnak rááldozni energiába, időbe, ebbe, abba, hogy a tánccal foglalkozzanak, azoknak lehetőséget adjunk ilyen helyeken is megmutatkozni, mert ők bizony több órát, több munkaórát ölnek ebbe, több próbát ölnek ebbe a táncba bele, nem csak heti 1 vagy 2. Olykor elmennek egymáshoz, minden nap gyakorolnak, hétvégén gyakorolnak, videóról nézik a táncokat. Tehát erről szól az, amikor egy kicsit valakiben több van, mint az általános tehetség, és őket szeretnénk ilyenkor is kiemelni. Következő blogban láthattok Sindel János Csanádtól Tóth Komlósi marsot, ezt nem hiszem, hogy olyan sokan ismernétek. Máté Leventétől Hadobás Jankától Nagyesedi Csárdást és Frist, Mészáros Milántól Mékerékit, Szilágyi Kenese Lajostól Magyar Vistait, természetesen Legényest, Nagy Pétertől egy jobbágytelki verbunkot, Schmidt Dominiktól bukovinai verbunkot, majd őket követik a fiúblokkot egy lánypáros Kelezsely Lilla Tóth Róza Emmával bukovinai csárdást és Silladrit adnak elő, majd Máté Levente egy rábaközi dussal örvendeztet meg majd bennünket, és a végén Mészáros Milán Borbás Rebekával egy rábaközi csárdás és frissel köszön el tőletek, meg hát természetesen majd a többiek is. Ezt láthatjátok majd a következő blogban. Mindenkinek tényleg nagyon jó szórakozást a hétvégére, és szórakozást tényleg a szó nemes értelmében. Élvezzétek, hogy itt vagytok, élvezzétek ki, hogy ezt csináljátok, hogy a magyar kultúrát képviselitek, nem ápoljuk, mert nem beteg, nem őrizzük, mert nem rab, ugye Sebő Ferenc már ezeket elmondta, éljétek át, éljétek meg a kultúrátokat, táncoljatok itt a táncházban, táncoljatok otthon, táncoljatok az iskolaudvaron, nyugodtan, persze, és táncoljatok, ahol csak lehet. Hát mi most itt fogunk még táncolni egy kicsit nektek, mindenkinek szép hétvégét kívánok!